Hadd mutassam be Edét. Edének van egy saját online boltja. Ede most az oldala szerkesztése közben azzal küszködik, hogy milyen fizetési módot válasszon vásárlói számára. Először egy bankkal próbálkozik, de nehézségekbe ütközik, mikor az adott bankon keresztül történő fizetést integrálná az oldalára. A bankoknak azonban az online fizetés nem az elsődleges szolgáltatásuk, és ezért a technikai támogatás is sokszor bizonytalan. Ebben a kérdésben bankot alkalmazni olyan, mint háziorvoshoz fordulni fogfájással. Ede úgy érzi, talán az a legegyszerűbb, ha a készpénzes utánvétel vagy az előreutalásos módszerek közül választ. Azonban ezzel a módszerrel az impulzus vásárlók nagy részét veszíti el, akik az online vásárlókör 70%-át alkotják. Miután a fizetés és az átvétel bonyolult, tervezést és teendőket igényel, vásárló és termék egyre messzebb kerülnek egymástól. Ne feledjük, 2 kattintásra van Ede szájtjától egy másik szájt, valószínűleg hasonló kínálattal. De létezik olyan megoldás is, amely nem jár kompromisszumokkal. A PayU könnyen és gyorsan alkalmazható mind Ede, mind vásárlói számára. Vizát és Mastercardot támogató rendszer, amely tovább erősíti vásárlók bizalmát Ede webshopja iránt. Ha nem lenne elég bizonyíték, sikeres ügyfeleink egyre növekvő köre világszerte. A PayU-nál a legmagasabb színvonalú ügyfélszolgálat és IT támogatás működik. Kollégáink készséggel segítenek bármilyen felmerülő problémánál, és minden kérdésre válaszolnak. Gyorsan, kedvesen, hatékonyan. A PayU-val minimalizálhatja online vállalkozásának kockázatait. Egy webshopra potenciálisan leselkedő legnagyobb veszély az online kártyacsalás. A PayU csalás megelőző rendszere azonban az összes adat összevetése alapján nagy biztonsággal kiszűr minden gyanús tranzakciót. Mire vár? Csatlakozzon! Nehogy lemaradjon!